Emlékezz, mit mondtál a gyereknek. Nem az számít, hogy mekkorát ütsz, hanem az, hogy mennyi ütést állsz ki, amikor talpon kell maradni. Hogy mennyit bírsz, amikor folytatni kell. Állj fel! Gyerünk, állj fel! Rocky! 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 Állj fel! Rocky! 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 Egy újabb, iszonyatos testütés. Ez még a felmenőinek is fáj. Mozogjon a kezem! Hol? 2 perc sincs már hátra. Rocky újra erőre kapott, a közönség ámul. Most fordíts rajta, Rocky kéri a poszonokat, és nagyon nagy erővel viszonozza őket. Szutszintapa! Gyerünk, Rocky, gyerünk! Rajta is ki! Elképesztő ütésváltások. Balboa már nem is nézi hova és mit üt. Győzel! Győzel! Igazi bajnok vagy. Van szívet. Ezt nagyon köszönöm. Kösz a lehetőséget. Jó meccs volt. Ez hihetetlen. Még sosem láttam ilyen csodát. Fejlődnöd kell.